Ide hülye van. Szóval nem sikerül megrohadni? Próbálj meg még egyszer. Az meg nem nyílik ki alól. Tökéletes, addig én fészük. Nem tudsz megrohadni? Fáraón, Azus. Kell segítség. Kendi Várj, segítség. segítek megrohadni. Nézzétek már Karmának az itemjeit, a Summoner spelljeit. Nekem még Gyönyörű. That's bold, I don't know, but the motherfucker enemy don't have jungler and Soraka died. Oh, Erde is Huna Soraka, yes! Erde is Huna. Jó Hát játék. az nekem nincs meg. Ugye Balázs, hogy jó játék? Nem, teljesen szóval. 2 FPS. Én is így gondoltam. Na, szomat már. Ez nekem kínai. Oroszok a tankot, benne volt a kombinált bazd meg. Mi van a kezedbe? Miért meg? Lezarold a lélegzeted. Polski! KTOPL. Felajánlom segítséget. I know, but left is push. Nem? Az a build, az a build. Blüdömet a Soraka. De pot... Poti null var. Potit vettél. Segítség! Hol van De ember, menj ma oda smite-olni. És pontosan. De... Nem akartam csórni. Ez sikerül? Őket. Öttek. az elme nyugalmáért? Oké. Oh, the stun is real. I know right. Na, Lénárd, az a flash. Nézzétek azt a dominating top lane-t már, emberek. Dominating. Flash rá. Egy break, De Ignite-ot kellett volna rányomni. Jaj. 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 A sajt olyan büdös, hogy aztán... Menj már oda! Nem kell. A sajt olyan büdös, hogy hogy aztán így elrohad előtte. Ez csak természetes. Én így jó. Valami megmondott az anyukámnak. Most is azt csinálja. Ne, Challenger-be húzza most a mainemet. ez nem kettes. De zavar. Nem, ez nem a mainem. A mainem az Diamond 3. Persze. Aha. Ja, Honnan most tudtam? mondasz, hogy nem is te játszol, ugye? Nem is én játszom. Meg mióta van kiruszki? De nem a meta, hanem a Renaidról beszélünk. Nem létezik. Minden. Az úgy nincs jó. De nem úgy volt, hogy ezeknek nincs jungle-jük amúgy. Van nekik egy fiddle-jük smite nélkül. Ja. Hol van rá? Azért én megijedtem tőle. Azt itt van a fasz. Nem értem. I need him. Rak már rá egy oda valami spell. Olyan Nincs volt, Az valami. egész világ. Nem engednek el a minionok. Mamme! Soraka come! Ez az ulti. Jaj, de Fuck you. Akkor gratulálok neki, ha ez formulás a bazarolja az kutyát. Na, itt formultam. A gépén most már nőtt, úgyhogy megöltél, hm? Azt a mi fagy. SS. Felajánlom segítséget. Taktikus is flash. És elmegy a füdől mellettünk, ügyes ügy. Na, kinézte az LTS-t. Én már ha! Rest in peace. Damn you! Ulti. Meg tudják ismerni a békességet. Starlight! Ezt nem akartam csórni. Azt is romlom. Az dögöt. Becsurom. No? Lassan száll ez a szar. Minden ezt nem akarja valaki Ez most megölni? Penelope. Majd én. Anyád. Ez az, most elbaszta egy rakás goldot. Nagyon ügyes volt. Jó, Mindennek beledugjuk. figyelj, odaadtam volna, nem hoztam. De valám! Az Isten Gyertek, áldjuk meg, dragonozzuk. lopjad be! Jó, megbeszéltük. Mostantól mindent belopok és AP-t Úgy bírtam. kell az.
AP-t vegye, ne vegye semmi support. Jó, azt az alap support idemet hagyd meg, de aztán építsd az Athénét. Az Athénét építsd meg, az ilyeneket. Jó. Mi ez az Atén? De olyan hülye vagy Az az a pohár. Ó, hát neked mindened van, csak nem screenshotod. Figyeld ezt. Ó, de minden... Nem dobott fel. Bazzik, én meg itten tankolom neked. Jaj, de kedves vagy cicám. Nem ahol. Ő, de kedves vagy cicám. Ez a hülye még nem megy haza. Nekem egy genket, jó van? Draven csükszik abból, hogy 0-6-ban van. Len, hozzá ne ér! Jó. Mi nem lehetett az enyém? Mi nem lehetett? Nyahaj. Gyere már! Itt vagyok már. Speedy spot. Azt a gépét, hát. Azt akarom. Arra hagyj! Fú, eltűntél. Eltűntem, vége. Az a... Karmasz késett. Annyira el akarja találni, hogy azt szólt, hogy a végén senkit nem talál. You want to kill my friend! Ne! Csak megöli. Nézd meg azt a recedét. A Lénárd jó tanított. Azért. Azért. Aztán nem adni nekik ki. Miért bafa? Elhitted, Edwin. Pedig, hogyha lett volna manája, karmán. Who lives in the bushes in the way look you? Kennedy most! More! Mert csak a supportnak kell vardot venni, te idióta, ugye? Ilyenkor. De azt néztem, hogy akkor te hogy pazarolod annyira, hogy Ásd el magad, Edwin. Te nagyon jó. Ultisz be! Illen van. Júj. Ez a Draven elhitte, hogy el Hagyjál tudod. már egy healt a portira. Azt mondtam volna, megdöglök. Azt mondja, megdöglök, ha én adok nekik ki. Ez lemegy a HP. Júj, de követnek engem, na. Nekem lemegy a HP. Jaj, dig. Hála ég! Megdöntött az Edwin. Nézd már, most mindjárt kiflessel. Júj, de OP vagy. Megkövetem ennyit erről. Te meg kárítőcskézzel, miközben van 2 buffa. Hangocskázunk. Jaj, Edwin. Milyen két butta? Rajta egy sincs. Edwin, te szar vagy, azt ugye tudod. Report Edwin. Ez a nem... Még én se tudtál lefarmolni, úgyhogy nem voltam még. Júj. Jó. De idiót. Ennyi, ezt hogy öltem meg? Jó. Besétáltad, ki akarta tankolni a turetet 500 HP-val. Jó. GG, nem ennyi voltak easy. Ennyi easy. De hol a hullája egyáltalán az usznak? Ott. Biztos megérte saj. És idáig hogy lő el a turette, igen? Hát most, hogy sétál, bazd meg. Te olyan hülye vagy, Edwin. Izrael. Nem, te vagy a hülye. Need some help, bácsik. Oké, becsinálok torony alá. Kösz. Hey, de... Survive! All your worries, leave your side, free your mind. 'Cause tomorrow is another day. Szép út! Hajj meg! De basszus, ez hülyeség, mert mindannyian hallottak. Soraka már fut. Na, ennyi volt, GG. És még Itt meg kell várni, hogy legyen ultja, és egyszer csak elnyomja, amikor kell. Hát nem fogja elnyomni, amikor kell. Hát akkor Ez hogy. bentiszted. Pink top, I'm coming. Zampén azt hiszem. De ne topra megy, amikor tudsz pushol. Az Azt nem láttam, Jatív. Ezt én sem. Azt ne üssed, azt te kapsz. Szép volt, tudni, fesseljék. Úgy, vigyázzál. Elkaplak meg, oszla. Jövök Lénárd. De hasznos. Ennél több Hallgatál dimcsek volna nem. nélkül. At least he tried. Ezt. Szép volt. GG. Hozzám be. Na, én most rágyvegyezem GP-t. Felé törjük. Nem törjük. Meg utolsó itemem. És híles. Szív. Még 200 goldot ki Az a baj, hogy Gangplanken rajta van még a... Ezt cuccit szedjétek. Jó, most botot, ezután.
Hát de be kellene szedni az inhibot. 32. Jó, itt is. Jó, botod. Gyerünk, bot. Hát, Először a Nem minionokat látod a minionokat? Nope, not today. Na jövök, megvan az utolsó itemem. Szoljuk be. Az mi volt? Challenge-ertem. Mi ultiz már! Erre beflessel és kiugrik. Az anyád! Tessétek! Hát, baszter. Ötök. Ne történne. De mindjárt befogják. Nézzük még Vi, mikor lesz ultid? Nincs. Azt tudom, hogy nincs, de azt kérdem, mikor lesz. Nézd már a fasz. Nézd el. 100%-osan megérte! Az anyád! Na GG. Szerdé. Ennyi easy, Izrael. Harry.